Sziasztok! Barátnőm már felszállt a gépre, és azt hiszem ilyen nem sokára indul, de ilyen 12:30 vagy nem, 12:25-kor már le kéne, hogy szálljon a gép, de mi most indulunk, az azt jelenti, hogy ilyen 12 óra körül ott vagyunk bent, úgyhogy egy kicsivel hamarabb bent vagyunk, hogy le tudjunk parkolni, felsétálni a reptérre, aztán ott fogjuk várni a szép kis dán zászlónkkal. De várja, az a cikk, hogy a másik oldalon meg ez van. Úgyhogy így fogunk állni vele, hogy ne így fent a levegőben, és akkor ki hátul áll, azt látja ezt a szép kis rajzot. Izára várok, hogy most éppen pisil. Aztán indulunk Budapest felé a reptérre. Vagyunk Izával, leparkoltunk itt a nagy parkolóba, és most megyünk fel. Liniért, de szerintem még nem szállt le, majd ha bemegyünk, akkor bekapcsolom a wifi-met, mert a roamingomat nem akarom elhasználni, és akkor megnézem, hogy írtam, mert néha hamarabb száll le a gép. Akkor most szállt le, 12:10 van, most itt várjuk. Azt írja, hogy már kijött, és itt állunk, hogy ki lehet jönni, de... Hol van? Lehet, hogy nem tudja, hogy még ki kell jönni. Lehet. Ott láttad ott a izében? Ne, és reflex. Ja, azt mondom, hogy ki kell jönni. Pont ott jött volna ki. De két helyet tud kijönni. És pont itt a csomó ember között jön ki. Én nem látom. Ma látjuk. Színé raskata. Welcome to home. Okay, kan du se vores danske flag? Ja, hvor er det fint! Prøv at se bagsiden af det. Det var det eneste papir, vi havde. Jeg får helstrændet det her. Du må ikke heller ikke grine i baggrunden. Vi stopper. Vloggen. Vloggen. Undskyld. Vloggen. Ej, du griner. Det var også tavligt. Jeg kan godt drikke den her. Uden at lave en sådan. Ja, pas. Og jeg kan stride mere med dine fingre. Se. Det er meget nemt. Så kan jeg. Ja, okay, first try. Ja. Er den god eller er den dårlig? Det er faktisk okay. Det er faktisk okay. Den smager meget hyldeblomst. Med hyldeblomst er godt. Er den god? Ej, den er meget bedre. Butter chicken. Lasse står der. Nej. Siestok! Betyder det taste test? Nej, det betyder bare hej. Hej. Taste test. Jeg tror, hun laver øvelse mig, så hun ikke. Men gør. Ja. En god. Igen. Igen. En god remelon. Ja. Du kommer bare som sådan et spøgelse. Ej, pas på.